Ez nem egy hagyományos kiállítás megnyitó, hanem a képzőművészeti koncepten bemutatója. Bemutatom a koncepten keletkezését és az alkalmazási lehetőségét. A kiállított műveim csak példák a különböző terek és bennünk működő idő szemléltetésére. 1976-ban egyik beszélgetésünk során mondta belgrádi művészettörténész Katarina Jovanovics, itt nálunk ma nincs egy kritikus, sem művészettörténész, aki meg tudja különböztetni az új elemet a hibától. Amikor a festők kánon szerint dolgoztak, csak a kánon által előírt képzőművészeti elemeket használták. Az új elemeket hibáknak tartották, most pedig a hibákat léptetik elő új elemekké. A teljesen működésképtelen alkotást is kinevezik művészeti alkotásnak. Mert eredeti, mert szokatlan. Ha valami szokatlan, új eredeti ízléses vagy ízléstelen, az még nem kötelezően művészi alkotás is. Rákérdeztem, ő hogyan különbözteti meg a hibát és az új elemet. Katarina egy példával válaszol. Mondjuk lefestettél négy tányért egy hosszúkás asztalra. Ez a négy tányér jól fekszik az asztalra. Az ötödiket ténylegősből az asztal síkjához viszonyítva egy kis szögben festetted meg. Ha ezt a kis feldességet nem veszed észre és tovább folytatod, lefested a poharakat, a vázát, a kancsót, akkor a ferde tányér hiba lesz. A néző tekintete megáll a ferde tányéron, nem tudja megoldani, mit jelent a ferdeség, nem is tudhatja, mivel nem jelent semmit. Csak a figyelmetlenség szüleménye. Finomabb figyelmű nézők meglátják az ötödik tányér ferdességét és tudatosítják a zavaró tényezőt. A festés közben észreveszed a hibát, és nem akarod letörölni a tévesen megfestett tányért, akkor az érzékelt torzítást beviheted a következő pohár formájába, majd folytatod a torzítást a kancsó és a váza formájában, egy kialakítasz egy új dinamikát. Ebben az esetben a téves szögben megfestett tányér új elem lesz. Tőle megindul egy új dinamika, ebben a pontban irányt változtat a néző figyelmének mozgása, de nem áll meg. A tehetségettől függ, mit tudsz kifejezni ezzel a figyelemirány módosítással. Nem számítható hibának az, ami nem zavarja, nem gátolja a figyelem mozgását a kép terében. De az elem, amely zavarja, gátolja a figyelem mozgását, az hiba. Teljesen működésképtelen a festmény, ha több hiba is van benne. A sok hiba megfogja a képet, a figyelem részére behatolhatatlan holttesté teszi. Számtalan hiba lehetőség van. Lehet rajzhiba, vonal, amelyik nem illik bele a perspektíva koncepciójába, lehet ecsetvonás, amelyik nem követi a sík textúráját vagy szín, amelyik ok nélkül térben nem helyezkedik a rajz által megjelölt helyére. És sok minden más is, minden, ami a figyelmetlenség, felelőtlenség szüleménye, és indokolatlanul lekötik a néző figyelmét. E beszélgetés nyomán fokozott figyelmet szenteltem festményeim rajzaim terének. Igyekeztem a tereket következetesen kivitelezni, karakterüket, dinamikájukat pontosan megfogalmazni, tudatosítani. Idővel erre kitaláltam egy egyszerű módszert. Addig az 1976-os beszélgetésünkig én az egész festményt egyidejűleg néztem. Vagyis a festmény mind a négy sarkára koncentráltam, így a festmény egészében láttam. Így a formák súlya, a síkok mozgás szándéka jól érzékelhető, de ez nem megfelelő a festmény terének érzékelésére. A festmények nézésére kialakított egyszerű módszer a vonalak következetes végignézésével, végigkövetésével kezdődik. Tekintetemet kötöm, ragasztom a legfontosabbnak tűnő vonal kezdetére,
és következetesen végigviszem a vonal végéig. Majd a következő vonalon is, és így a lényegesebb vonalakat mind szisztematikusan végigkövetve megérzem az egész vonalrendszer annak térbeli elrendezettségét. Ezzel valójában belátom az egész teret, de még megérzem a vonalak karakterét, feszültségét és dinamikáját is. Ezt a szobrot, ami egy nagyméretű vonalat ábrázol, gyakorlás céljából állítottam ki. Kérem, irányítsák tekintetüket a vonalszobor egyik végére, majd lassan vezessék tekintetüket a vonalon a másik végéig. A másik végétől vezessék vissza az elejére. Ha néhányszor elvégzik ezt a műveletet, észreveszik egy pillanatban a légzésük lelassul. Ezután a tekintetük már gyorsabban végigköveti a vonalszobrot elejétől végéig és vissza. Ha a festményeket tekintetükkel követik a vonalakat, a légzésük akkor is le fog lassulni, lenyugszanak, figyelmük élesebb lesz. Ezután figyelmemmel végig simítom a sígokat, megfigyelem textúrájukat, anyagszínűségük, fokát és szándékukat. A síkok szándéka lehet zsugorodás, tágulás, perdülés, elmozdulás valamelyik irányban, csak ezután figyelem meg a formák elhelyezkedését a festmény terében. A formák lehetnek statikusak, többé-kevésbé egységbe simulók vagy dinamikusak. Az érzékelhető mozgás szándékuk lehet tágulás, zsugorodás, áramlás különböző irányban, egyesek taszíthatják is egymást különböző intenzitással. Lüktető, vibráló kölcsönhatások is működhetnek közöttük. A következő lépésben a vonalrendszer, a síkok, a formák végig simítása, tapogatása folyamán szerzett tapasztalatokat, benyomásokat egységesítem a festmény egész terének többszörös végigpásztázásával. Így tudatosítom az egész tér állagát, anyagszerűségének, képlékenységének fokát, karakterét, éghajlatát, hőmérsékletét. A festmény terének perspektívája lehet háromdimenziós, képlékeny vagy mentális. A háromdimenziós tér lehet különböző dinamikájú, ami irányolhat befele, kifele, fel, le, jobbra, balra, táguló vagy zsugorodó irányba. Egy festmény tartalmazhat több háromdimenziós teret is, és a háromdimenziós tér mellett tartalmazhat képlékeny teret is. A festmény tere képlékeny, a képlékenység is lehet működő. Ha a festmény tere képlékeny, a képlékenység is lehet különböző. A festmény tartalmazhat csak mentális teret, de a mentális tér létezhet egyszer a háromdimenziós vagy képlékeny térrel együtt. Amikor meggyőződtem figyelmem szabad mozgásáról a kép terében, vagyis meggyőződtem a tér működő képességéről, figyelmem a térben működő, történő időre összpontosítom. Az idő is, mint a tér, a létezés szintere. Az időt finom, összefüggő, színárnyalat módosításokkal érzékeltetem. Akkor tekintem a festményt művészi alkotásnak, a figyelmem folyamatosan, zavartalanul közlekedhet a kép terében. Érzékelhetem a tér karakterét, éghajlatát, hangulatát, és érzékelhetem a térben működő időt. A festmény terének és a térben működő időnek egységes érzékelésével megérezhető a festmény térideje, vagyis a festmény virtuális terének valóságossága, valóságosságának miensége. E nézésmód alkalmazása során rádöbbentem,
a művészi alkotás nem a valóság része, hanem a valósággal párhuzamos létezés. A művészi alkotás célja valósággal párhuzamos létezés létrehozása. A párhuzamos létezés érzékelése miatt igényeli az ember a művészetet. A művészi alkotás a valósággal párhuzamos létezés és a valóság egyidejű érzékelése olyan élményt nyújthat, ami megváltoztatja az ember tudatszintjét, ami rejtett energiáit mobilizálhatja, katarzist idézhet elő, magasztos érzékeket generál az emberben, megnyithatja az elmét. A festmények terének működőképessége és karaktere megérezhető a reprodukcióban is, de a festményekben működő idő már nem, vagyis kevésbé. A reprodukciókról ismertem meg a nagy elődök festményeit. Az impresszionista festmények terének finom képlékenysége nagyon vonzó volt számomra. Amikor megláttam az eredeti festményeket, meglepődtem, mennyire veszélyesen a rohanó időt tartalmaznak. Mert nem látszottak annyira varázslatosnak, sokkal komolyabbaknak, hidegebbeknek éreztem őket. Hasonló változás történt a Chagall kubista és Picasso analitikus kubista festményei láttán. Reprodukciókon a tér szűkösségét, kellemetlen nyikorgását éreztem, de az eredeti festményeken az idő léha imbolygó, és ott már nem éreztem a tér kellemetlen hatását. Az idő ilyen hatása a térérzetet is megváltoztatta. A téridő érzete kellemes volt. Többször megtörtént velem. Saját festményemet, amikor először láttam kiállítva, másnap láttam, mint a műteremben. A művészi alkotás a valósággal párhuzamos létezés. Ezért, ha megváltozik a valóság, a környezet, amelyből nézem a képemet, más módon érzékelem a képet is. A két létezést, azt, amelyikben vagyok a kép előtt, és a képen kialakított létezést akaratlanul is összehasonlítom. Ezt a nézésmódomat és az alkotásmódomat is elneveztem szenzitivizmusnak. Szenzitivizmus, mert nagyon őszinte, nyitott érzékeléssel fedem fel az alkotás minden milliméterét. Elemének tölteti, azok viszonya. A teljes érzékelő rendszerem által szerzett benyomást tapintatosan egységesítem a mű létezésének megfogalmazásába. Ezt a nézésmódot alkalmazhatjuk szobor, színházi előadás, performance és film érzékelésére is. A színházi előadás akkor művészi alkotás, ha a színpad párhuzamos létezés szintarévé alakul, és a színpadon saját időmenet jön létre. Ekkor a színházi néző is, úgy mint a festmény nézője, egyszerre két valóságos teret érzékelhet, ami katarzis lehetőségét nyújtja. A különbséget a színészek játéka teszi. A színész játékával, figyelme összpontosításával vonzza a néző figyelmét a színpad terébe. A festmény terébe pedig magunknak kell beverekedni figyelmünket a vonalak követésével, amelyek mint utak és ösvények vezetik a tekintetünket, figyelmünket. Zömében az emberek a festményre központi tekintettel néznek, és az nyomban megragad a festmény azon pontján, amelyik téma felkeltette figyelmünket. Pillanatokon belül a periférikus látásuk kiterjed az egész képre. Néhány másodpercen belül megfogalmazzák benyomásukat, mire hasonlít, tetszik-e vagy sem. Általában ennyi festmény által szerzett esztétikai élménnyel megelégednek. Néhányan, csak néhányan folytatják a nézést, megkísérlik megfejteni, miért tetszik vagy sem. Ilyen nézésmóddal nem lehet észrevenni a hibát,
vagy esetleg csak a nagyon durván. És nem lehet megállapítani a festmény művészi alkotása vagy sem. Festményt valójában szenzitivista módon nézni csak tapintatosan, türelmesen, következetesen lehet. Nem szabad ítéletet hozni, még mielőtt végignéztük volna a képet, mert akkor már nem leszünk kellően türelmesek a fokozatos és részletes feltárás során. A festmény, amelyik nem művészi alkotás, tartalmazhat üzenetet, lehet dekoratív, vonzó vagy éppen taszító, hordozhat lényeges információt. A különbség csak az, hogy más tudatszinten ad rá, mint a művészi alkotás. A képzőművészeti konceptem gyakorlati alkalmazása, bemutatása céljából Leonardo da Vinci Mona Lisa közismert festményét vettem példára. Mint ahogy mondtam, képzőművészeti konceptem alapját képezi a festmények finom és teljes megismerése, feltárása, amit a képzőművészeti elemek következetes végignézésével, figyelmes követésével érek el. Az arcképen, a háttérben, Mona Lisa mögött táj látszik. Ha a hagyományos nézésmódot alkalmazzuk, vagyis központi tekintettel ránézünk az arcra, majd a periferikus tekintetünket kiterjesszük a háttérre, és egyidejűleg látjuk az egész hátteret, akkor nem figyelünk fel a háttér terének és a térben működő időnek nagy eltérésére, különbségére. Ha szenzitivista nézésmódot alkalmazunk, és tekintetünkkel követjük a festmény vonalait, feltárva előttünk a két oldalon lévő táj távlatbeli, perspektívabeli eltérése. A néző szemszögéből a festmény bal oldalán lévő táj szárazföldi része távlatának perspektívája iránya egyértelműen meghatározható. Ha a perspektíva irányát tekintetünkkel folytatjuk, kiderül, a víztükre nincs megfelelő szögben. Úgy tűnik 20-30 fokkal emelkedik. Ha ebben a szögben állna a víz, akkor folyna a szárazföld irányába. Ez a felület, ami első pillantásra úgy tűnt vizet ábrázol, nézhető égboltnak is, amelyik képlékeny, nem egészen anyagszerű sziklákat lebegtet, mintha valamilyen transzcendentális világot ábrázol. Mivel a horizonton megtörik a perspektíva, a táj hangulata misztikus, nehezen meghatározható. Úgy látom, érzem, az ebben a tájban működő idő halállal van kapcsolatban. A néző szemszögéből a jobb oldali táj emelkedő. Minél tovább mélyebben megyünk, annál meredekebben emelkedik, míg nem eljutunk az üveghegyig. Ezek a sziklák ridegek és némi áttetszőségük is van, a mesebeli üveghegy, ha volna, nézhetnek így. A jobb oldali táj perspektívája nem törik meg. Érzékelhető a folyócska folyása, a hőmérséklet kellemes, a narancssárga felületek a vidámságot sugallnak, de a táj mégis élettelen. A jobb oldali tájban lírai finom vibrálódő érzékelhető. A bal és a jobb oldali táj tere nem csak különbözik, hanem valójában ez két teljesen különböző tér, más éghajlattal, hangulattal, idővel. Amikor részletes ellenzéssel ezt felfedeztem, megjelent az ötlet, festek két variációt. Az egyiken a bal oldali tájat, folytatom a jobb oldalon, a másikon a jobb oldali tájat folytatom a bal oldalon. Leonardo festmény Lisa asszony mind a két tájban létezik. Ez az egyidejűleg létezés két különálló különböző tájban Lisa asszonynak titokzatos, varázslatos hatást mosolyt kölcsönöz.
ha már egy kicsivel is anyagszerűbb a háttér, zavarja, nézze asszonyra irányuló központi tekintetet. Így én is csak addig dolgoztam a háttéret, amíg nem alakult ki az egységes tér, és érzékelővé nem vált a tájban működő idő. Így megváltozott Liza asszony arckifejezése, mivel a megfestett variációkon Liza asszony csak egy térben létezik. Remélem, ez a példa érzékeltette a szenzitivista nézésmód hatékonyságát, a festmények tapintatos megközelítésében, érzékelésében, értelmezésében és alkotásában is. A szenzitivizmus újra a figyelem középpontjába hozza a képzőművészeti elemeket. Mint ahogy volt a modernizmus korában, a képzőművészet elem nem csak formája, hanem energiatöltete és karaktere alapján kap szerepet.